Nekem ez annyira fura. Csak sétáltál az utcán, és leesett azért ez a cetli, amin az van írva, hogy segíts. Nekem is pont olyan fura, mint nektek. Sajnálom, de nem tudok máshoz fordulni. Ginny nem azért mondta. Ne est félre. Csak mi is furcsáljuk, hogy pont hozzád esett ez a cetli. Eddig még nem élt át senki ilyesmit. Igen, úgy értettem, ne haragudj, hogyha máshogy jött le. Csak annyira idegesítő, hogy csak egy napja vagy itt, és már most veled történnek ezek. Nem szeretném, hogy rosszul érezd magad, vagy elmenj innen. Rég nem volt egy olyan barátom, mint te. Ó, Ginny, olyan aranyos vagy. Én is ugyanígy érzem. Nagyon jó barátaimnak tartalak titeket, hiába csak ma ismertük meg egymást. Viszont szerintem ne aggódjuk ezt a cetlit túl. Talán csak pont rosszkor voltam rossz helyen. És Nate is olyan fura. Még ki kell tapasztalnunk. Nem tudhatjuk, hogy mi ez. Nem értem, miért véded Nate-et, hisz elég egy tuskó, és egyáltalán nem való hozzád. Úristen, nekem nem tetszik Nate, csak szimplán úgy gondolom, hogy a semmiért utálja mindenki. Hisz egyébként egy jó szívű srác. Nem, Ginny? Hát, nem tudom, nem annyira ismerem. Annyit tudok róla, hogy titokzatos, és igazából ennyi. Szerintem akkor sem kéne barátkoznod vele. De hát, te tudod. Nem kell aggódnod, nem csinálok hülyeséget. De azért értékelem azt, hogy törődsz velem. Viszont későre jár, haza kéne mennem. Örülök, hogy átjöhettem hozzátok. Ugyan, bármikor. Ha ilyen van, akkor most már tudod, hogy hol lakunk. Szívesen látlak. Örülök, hogy tudtunk beszélgetni, és hogy megosztottad ezt velünk. Azért legyél óvatos, rendben? Persze, mindenképp. Na, sziasztok! Milo, most egy őszinte választ szeretnék. Neked tetszik Charlotte? Mi? Dehogy is, Charlotte, úristen. Még csak ma jött ide. Csak ma ismertem meg. Semmit nem tudok róla. Miért is tetszene nekem? Hát, nem volt elég meggyőző ez a válasz. De tényleg, nekem elmondhatod, úgy is tudod. Jó, talán egy kicsit, de úgy sincs esélyem nála, úgyhogy igazából tök mindegy. Sosem tudhatod, hisz ma ismerted meg. Az a lényeg, hogy ne hamarkodd el. Szerintem idővel úgy is ki fog alakulni, hogy tényleg tetszik-e. Igazad van, Ginny. Köszönöm. Mi a franc volt a mai nap? Szerinted az én napjaim milyenek az eltűnésem óta? Ezt meg ki mondta? Pedig esküdni mernék, hogy hallottam valakit. Még a végén meg fogok örülni. Utoljára mondom el, ne nézz Charlotte-ra, ne is szólj hozzá. Csak rossz hatással lennél rá. Nekem egy ilyen szélhámos nem mondja meg, mit csináljak. Hagyj békén. Ginny, mi folyik itt?
Ne is mondd. Milo összeveszett Nate-tel, és nem bírtam leállítani, de ahogy látom, most úgy, ahogy leálltak. Milo, ez igaz? Charlotte, ez nem az, aminek látszik. Pedig nekem eléggé úgy látszik, hogy belekötöttél Nate-be. Miért? Csak hülyeség volt. Sajnálom, nem akartalak bántani. Hagyjuk. Utána megyek. Hát ezt igazán megérdemelted, már nem azért. Szerinted elszúrtam. Én csak jót akartam neki. Nate tényleg nem lesz rá jó hatással. Nate, várj! Charlotte. Figyú, nem tudom, hogy mit mondott neked Milo, de nagyon sajnálom, és tényleg ne haragudj. Ugyan, egyáltalán nem érdekel, mit hordasz ez a kis... Inkább nem mondom mi. És hogy egy ilyen késő jöttél reggel? Nem láttalak. Hát, nagyon rosszul aludtam. Volt egy rémálmom, vagy látomás, nem is tudom. De erről beszélni szerettem volna veled. Hát, rendben, menjünk kicsit arrébb. Szóval, tegnap, amikor elbúcsúztunk és sétáltam haza, elém esett egy levél. Vagy egy cetli, nem is tudom, minek nevezzem. Rá volt írva, hogy segíts, egy felkiáltó jellel, és annyira fura volt, hisz réginek látszott, és olyan nagyon-nagyon szép írás volt. Esetleg nem tudod, mi lehet? Nem tudom, őszintén, de sajnálom, biztos elég felkavaró lehetett. Hát, ha még a levél lenne felkavaró. Nem tudom, hogy látomás volt-e, vagy valami kísértet, de megjelent egy lány a szobámban, amikor éppen arról panaszkodtam magamnak, hogy milyen rossz volt a napom. Megjelent, és azt mondta, hogy szerinted nekem milyenek a napjaim az eltűnésem óta, és annyira megijedtem. Ez igazán furcsa. Ki volt az? Csak nem. Mire felnéztem, eltűnt, de én is arra tippelek, hogy talán ez egy nyom. Nagy csoda lenne, Charlotte, de amondó vagyok, hogy nyomozzunk. Nyomozzunk? Hát nem is tudom, nem akarom, hogy rosszul érezd magad, vagy a családi hátteredben turkáljak. Én tényleg csak akkor vagyok benne, hogyha 100%-osan átgondoltad. Átgondoltam, és rossz nem lehet. Könyvek. Itt biztos van valami nyom, amit talán nem találtunk, vagy nem gondoltunk még. Ezután szinte órákig olvasgattunk Nate-tel, viszont nem találtunk semmit. Kicsit úgy éreztem, hogy most már feloldódik mellettem, és mint hogyha jól el is lennénk. Aztán Nate talált valamit. Valamilyen könyvet. Nézd, itt egy könyv. Szerintem ez segíthet. Igen, és mit ír? Isabella Camp. Ez lesz az. Itt leírják az életét. Ezt lehet, én nem olvasom el. Semmi gond, Nate. Majd én megbirkózom vele. Nate, kelj fel. Szerintem találtam valamit. És mit? Itt azt írja, hogy Isabellának nem csak egy barátnője volt. Volt még egy. Ophelia. Ophelia? Nem is ismerek Opheliát. Itt azt írja a szerző, hogy Ophelia egy titokzatos lány volt. Nem volt annyira népszerű a suliban, mint Isabella. És
Azt írja, hogy még életben van, és nem is tűnt el. Talán még a városban lakhat. Hát, egy próbát megér.